Alföldi Géza, csak a gyökér kitartson. Künn a szőlőnkben, emlékszem még rája, deszkakunyhong előtt állott öreg apám diófája. Ha vihar támad szőlőkötözéskor, dörgött az ég, csattant a villám, füstölt az úton a felpaskolt por, ahogy végigverte a dörgő esőostor. Bebújunk a kunyhóba, onnan néztem, miként robognak a felhők az égen. Nagyapám a fát leste, vajon elbír-e a széllel? Recsegett, ropogott öreg teste, a szél a gallyakat csomósan tépte, hullott a zöld dió áldott termése, mozgott a föld is, ahogy a vihar rázta. De győzte a vihart öreg apám konok, törzse kopott diófája. Csak a gyökér kitartson. Még ma is hallom, motyogott nagyapám, s nem lesz baj, gyerek. Dió lehullhat, új tavasszal terem az ágújat, ág is nő a letépet helyére. De ha a gyökér nem bírná tovább, a diófának kisunokám vége. Most is vihar, szél tépi, rázza, de állja a vihart Árpád vezér, ezer éves öreg diófája. Kárpátoktól az Adriáig nyúlnak a gyökerek, tapadnak a földre, hogy termés legyen az örök magyar szőlőhegyen, hogy élni tudjon dió, levél, ágak. Adj, uram, elég erőt a harcos diófának. Lehull ezer dió, millió lesz holnap. Letörhet száz ág ezer nő helyére, s ha csak csupán a csonka törzs marad, ha új tavasz zsendő, kifakad. Uram, csak te lássad, hogy ezen a véres, küzdelmes harcon a gyökér kitartson. A gyökér kitartson.